A Qualisoftnál az a fontos és az a jó, hogy szeretünk reggelben menni dolgozni. Mi már annyira összekovácsolódtunk, hogy lehet, hogy ez még talán meg is könnyíti így a közös munkánkat. Családias a hangulat, fiatalos a légkör, nincsen két egyforma nap. Itt minden nap rejteget valami új kihívást. Nagy hangsúly van azon is, hogy a junior kollégákat fejlesszük, és nekem nagyon fontos ennél a cégnél a szakmai fejlődés lehetősége. Biztosítjuk az átjárhatóságot cégen belül egyes szakterületek, egyes technológiák, egyes feladatok között. Technológiai jövőt kínálunk. Mindamellett, hogy ez minőségi munkahelyet teremt, minőségi tudást ad, mindamellett jól érezzük magunkat. Olyan kapcsolatokat építünk ki, amik túlmutatnak egy szimpla munkahelyi kapcsolaton. A Qualisoft nagyon-nagyon gyorsan fejlődik, és ennek megfelelően nagyon gyorsan változik. Nagyon innovatív gyakorlatilag az egész cégstruktúra, és azt gondolom, hogy ezáltal a lehetőségek is nagyon bővültek a cégen belül. Mindenki megtalálja, azt gondolom, azt a szerepkört, ami igazán a testhez álló neki. Alapvetően a jövő az világosan látható, és az, hogy milyen irányba megy, az egyértelmű. Nem azzal fogjuk meg a szakembereinket, hogy olyan tudást adunk neki, amit csak itt tud használni, és csak nálunk tud ezzel nélkülözhetetlenné válni, hanem pont azzal, hogy olyan tudást adunk neki, amivel folyamatosan fejlődik, egyre inkább eladhatóvá válik a piacon, és úgy érzi, hogy az itt töltött idő nem kidobott idő.